Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az Odeon Byte és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Szeretettel köszöntöm ismét a kedves hallgatóinkat, mert idén is lesz Digit Podcast, nem is egy, nem is kettő, de ez az idei első felvétel 2024-ben, és arra gondoltunk, hogy lehet, hogy ebből hagyományt is fogunk teremteni. Legyen megint olyan adás, ahol nem hívunk vendéget, hanem egymást kérdezgetjük. És mi is lehetne erre jobb téma, így évelején, mint a pénzügyek. Mégpedig azért, csak hogy így a tegnapi élményeimet minél előbb meg akarom osztani, mert nem annyira tudom magamban tartani. A pénzügyminisztérium nagy termében voltam egy rendezvényen, és ott az egyébként ismert tényeket újra hallani a szakma szájából azért számomra kiózanító volt. Ugye KKV szektor a legnagyobb foglalkoztató Magyarországon, gyakorlatilag az alkalmazottak 2/3 egy kis-közép vagy mikrovállalkozásnál dolgozik, de ehhez képest akár a beruházásokat nézzük, akár az árbevételüket nézzük, az már csak az 1/3 adja a gazdaságnak, és a hozzáadott érték az meg 47%. Én azt hittem, hogy alacsonyabb itthon, de hogy ez alig marad el az uniós 52%-os átlagtól. Tehát abban nem vagyunk annyira rosszak, hogy mekkora hozzáadott értéket termelünk, csak lehetnénk jobbak is. Viszont ami nagyon durva, hogy a tavalyi évben úgy tűnik megint rekordot döntött a külföldi beruházásoknak az összege, és ami felfoghatatlan szám, hogy a 13 milliárd euró, azt én kiszorozgattam, az közel 5000 milliárd forint pénzösszeg. Ez így bejön Magyarországra. Majdnem azt mondtam, hogy a magyar gazdaságba, de nekem az a benyomásom, így beszélgetve az emberekkel, cégvezetőkkel, tanácsadókkal, beruházásmenedzserekkel, hogy az újabb típusú, vagy a tavalyi évet jellemző beruházásoknál, mert nagyon kevés KKV-t találsz, aki ebbe beleszagol, aki ebből a bejövő pénzből részesedik, mert ide jön egy kínai, egy koreai, nem tudom, ázsiai cég, az ő kultúrájukban nincs feltétlenül benne az, hogy akkor itt szerezzen alvállalkozót, stb. Úgyhogy ezek a pénzügyi nagy makrogazdaság, ezt a csúnya szót használom, ezek a számok azok, amikből idén is kiindulunk. És az a kérdés, hogy tudunk-e idén jobbak lenni, mint tavaly, ha mi KKV-k vagyunk. És akkor arra gondoltam, hogy arról is érdemes ma beszélgetni, hogy hogyan lehet jobb esélye egy KKV-nak, hogyan vezesse a pénzügyeit jobban ahhoz, hogy bele tudjon harapni, úgymond ebbe a tortába is. De ezek voltak így az első gondolataim a mai adás kapcsán. Hát reméljük, hogy nem vesztettük el a hallgatók felét csak a gondolatfelvetésben, és nézzük meg, hogy mi az, ami esetleg érdekes lehet. De például, ha elkezdem elemezni, meg végig szétszedni azt a gondolatot, amit mondtál, ebben nagyon fontos figyelmeztetés van. A Magyarországra érkező multik nem magyar alvállalkozókat választanak. Nagyon függ az országtól, de hogy körülbelül ott tart most mondjuk egy ázsiai beruházó, mint ahol a legelső német beruházók is tartottak 20 plusz évvel ezelőtt. Tehát akkor ugyanez volt a németeknél is, hogy igazából szerint nem jelent jót. És az Ámos könyv szerint most vegyük ketté, mert itt ugye pénzügyeket vetettél föl, de nem csak pénzügyekről kéne beszélnünk, hanem beszállítói értéklánc és minősítésről, a hozzájuk tartozó egyébként informatikai, digitalizációs dolgoknál ugye jelenleg a pénzügyi területen is megjelentek a NIS 2 meg DORA irányelvek, amiben egyszerűen az audit és a hozzátartozó átvilágítások be fognak következni, és olyan fontossá válik különböző minősítések bevezetése a KKV-k esetében, amire nem biztos, hogy még felkészültek az egyes KKV vezetők. Tehát, hogy egészítsük ki ezeket a gondolatokat bőven, mert van mivel. Tehát, hogy mi kell ahhoz, hogy egy KKV digitalizálni és egyáltalán beszállítói minősítésről tudjon beszélni szabályok mellett, folyamatok. Ez a kedvenc szavad, csak most szándékosan szerettem volna visszahozni, hogy tavaly 19 adás mindegyikében elmondtuk, hogy mennyire fontos, hogy a pénzügyi mutatók legyenek rendben.
a cég életében, amihez folyamatok kellenek, és aki ugye nem akar a hasitasi nem kér kódot típusú gondolkodásból kitörni, annak nem biztos, hogy meg lesz a következő 5 évben az a piaca, ami eddig megvolt. Ez az, ami mint üzenetben nem most így egy ilyen piros lámpát gyújtott meg, vagy bármi, de hogy alapjában véve, most mind a ketten már doktorálunk a bizonyos témakörökben, és ehhez az is jár, vagy azzal jár, hogy nekünk oktatnunk is kell. Ugye a Laci Óbudai Egyetem, én Miskolci Egyetem és Tokajhegyalja. Ugye nálam adatbáziskezelés, meg vállalatirányítási rendszerek, illetve kiberbiztonság és szoftverjog. Kiborg. Ez egy jó új szó lenne. Kiborg. Próbáltam a diszlexiámmal kitörölni az agyamból. Lehet, hogy ez egyszerűen releváns lesz a tanulmányai során. Ez fontos lesz. És én azt szeretném megkérdezni, Laci, hogy az, amit te innovációból az elmúlt időszakban csináltál, és meg egy fontos dolgot szeretnék mondani, hogy a Laciék cége 5 éves lett, az ODN IT meg 20 éves lett. És hogy ebből a szempontból közelítjük meg mi néha ezeket az innovációs, meg gazdasági kérdéseket, hogy mennyi szívással, vagy mennyi örömmel járt ez az időszak, amiben mi eredményeket értünk el. És az innovációhoz kapcsolódó gondolatok azok nálad, hogy jönnek elő ebben az évben például? Hogy indultatok neki? Hát ez egyszerre 3 kérdés szerintem. Vagy az én fejemben 3 válasz, inkább azt mondom. Az évnek úgy indultunk neki, hogy a tavalyi évben egy picit kevesebb márkát építettünk, idén ismét vissza fogunk térni ehhez, hogy újra tudatosítsuk magunkban is elsősorban, hogy akkor miért is vagyunk és kik vagyunk, de nyilván ezáltal vagy ezzel együtt párhuzamosan az ügyfelekkel is. És ezen a tegnapi eseményen is azért voltunk támogatók, hogy meg tudjuk jeleníteni ezt a szálat. És nagyon érdekes, hogy tegnap a pénzügyminisztérium államtitkár asszonya ugye a zárszóban megemlítette, hogy hát a digitalizáció az már nem versenyelőny, hanem az már egy ilyen belépési küszöb, ugye egyáltalán a vállalkozói létbe egy belépési küszöb. Erre még szeretnék majd visszatérni, hogy azért a digitalizációnak több szintje van. Nekem erre évekkel ezelőtt készült egy modellem, a digitális munkavégzés 5 szintje, és van olyan szint, ami még versenyelőny, míg közben már egy alacsonyabb szint, az meg belépési küszöb. Na most a Future-nának ez a génje, ez a lételeme és az oka, hogy mi dolgozunk nap mint nap, hogy a versenyelőny részt, a jövő technológiáinak a mai lenyomatát és a mai hasznosítási lehetőségeit adjuk az ügyfeleknek. Na most, hogyha a pénzügyeken belül nézelődünk, ugye a folyamatokról beszéltél, akkor az idei év, én azt gondolom, hogy mindennél digitálisabb lesz. Most már van e-áfa, most már vannak ezek a nagyon szép biztonságtechnológiai audit folyamatok, ha ott nem vesztettük el a hallgatók másik felét. Hát valakitől halljanak már róla, legalább szavak szintjén. Az a baj, hogyha mindig elvesztünk egy hallgatói réteget, csak azért, mert kimondunk egy szót, akkor másik podcast csatornát választanak. Az nem feltétlenül nekünk baj egyébként, az közös probléma. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy amíg mi az ütőéren mozgunk ezzel az adással, vagy ezzel a csatornával, a Digit Podcasttal, addig az közös probléma, hogyha elvesztjük a hallgatót, az nem csak a mi problémák. De amiatt, mert hogy szakmáról beszélünk. Mert hogy az valószínűleg neki is fontos. Hogyha nyilván űrtechnológiáról beszélgetnénk, vagy hasonló, akkor mondhatnánk, hogy persze, hát ez csak egy de hogy most arról egyetértek, egy 9000 mikro- és kisközép vállalkozó dolgozik Magyarországon, és az ő alkalmazottaik, de az ország 2/3 a sikere múlik azon, hogy értjük-e, hogy mit csinálunk. Jó, én ezért szeretek fölkelni nap mint nap, hogy hát ha ma is van még pár cégvezető, akinek tudunk ebbe segíteni. Nem ijed meg attól, hogy mondunk 2 idegen szót. Igen, akár idegen, akár magyar, de legyen valami lecsapódása, hogy holnap mit tudok másképp csinálni. És akkor itt visszakanyarodnék tényleg ehhez a kérdéshez, hogy hol maradt még mondjuk bármi tere annak, hogy mit nem digitalizáltunk. Rengeteg tere van. Mert ugye mindaddig, amíg csak a jelentésszolgálatot nézem, hogy adóhivatal meg KSH, nagyjából ugye ez a 2 irány, ahová mennek a kötelező beadandó havi negyedéves egyéb dokumentumok, ami most már nagyrészt nem is dokumentum lesz, hanem adat.
amíg csak ezeket nézem, hogy jaj, de jól letudtam, addig igazából nem céget vezetek, hanem a saját belső könyvelési kötelezettségemet. De az az adat, amit a NAV olyan piszok jól tud, mert bocsánat azért a nyers kifejezésért használni arra, hogy megkülönböztesse a jogkövetőt a nem jogkövetőtől, meg a KSH arra tudja használni, hogy megkülönböztesse a növekvő céget a nem sokára bezárjuk cégtől, meg az Opten, hadd ne mondjam, még mi mindenre tudja használni, hogyha ugye piacot szeretne elemezni. Miért nem tudja ezt az adatot a KKV vezetője is felhasználni? Ugye? Hát ugye saját tapasztalatokat tudok mindig hozni, hogy a KKV vezetőknek nagy százalékának a első körben nem kritikaként szeretném megfogalmazni, de érdemes lenne azon elgondolkozni, hogy voltak éppen mi a stratégiája. Tehát a stratégiája az, hogy egyébként ő szeretne egy folyamatosan növekedő vállalkozást építeni, vagy van egy pályázat, én arra létrehoztam egy céget, aztán befejeztük, aztán valami történik. Tehát én egy picit ezt a tudatos vezetőképzést próbálom meg megfelelő módon kordában tartani. Tehát ugye a Széling hangáron belül is egyszerűen elindult az a folyamat, hogy én tudok ajánlani nagyon jó tréningcégeket azoknak, akik oda akarnak menni. És kifejezetten azok jönnek már csak a Széling hangárba, akik valami mást szeretnének a vezetésen belül is fenntartható értéket teremteni, megtartani és növelni. Ami egy nagyon érdekes dolog, mert hogy el tudtam mondani, hogy mit jelent, hogy fix költség, változó költség, miben különbözik a villanyszámla a telefonszámlától, mi az, amikor beruházási költségekről beszélünk. És én azt látom, hogy a KKV-hez tartozó vezetők nagy százaléka nem feltétlenül érti ezeket a szavakat. De tovább megyek, tehát amikor oktatjuk az egyetemen, én azt gondolom, te is találkoztál vele, és most kérdezem is, tehát ez egy kérdés majd feléd, hogy akkor, amikor oktatjuk az egyetemen, én ott ülök a kedves hallgatókkal szemben, és nagyon sokszor arról kezdek el beszélni, hogy mi az, hogy közgazdaságtan. Miközben vállalatirányítási rendszerekről beszélek. És nálad, kedves hallgatók, nézőknek mondom, hogy Laci előtt van egy papír, amin különböző osztályozása van azoknak a vállalatirányítási rendszereknek, amelyet különböző érettségi szinten érdemes vagy javasolt használni. És ebben az érettségi szintben az első és legfontosabb pillanat, hogy elkezdem elemezni, hogy mennyit költök, vagy mennyi bevételem van, és mire kezdem el költeni. Ami kifejezetten arra szolgál, hogy a nyereségem hány százalékát forgatom vissza. Mit fogok belőle csinálni, mit innoválok belőle erre a dologra. Te hogy látod? Mert én most így elmondtam, hogy mi az, amit én tapasztaltam, de hogy ezt ahogy látod? Fontos info, hogy én most éppen nem oktatok, valószínűleg még második fél évben se fogok majd az Óbudai Egyetemtől kérdezem, hogy ez hogy lehet? Még nem hírezteltem, hogy én oktathatnék is, inkább most még kutatok, meg olvasok. Viszont korábban azért oktattam általában menedzsment szociológiát, meg vállalati kultúrát, tehát hogy pont olyan dolgokat, amikről egyébként itt is rendre beszélünk. Azt hiszem, hogy az egész országban általánosan alacsony a pénzügyi tudatosság, meg a pénzügyi fogalmi készlet. Ezt nem varnám senkinek a saját nyakába egy pontig, mert hogy nyilván az iskola rendszer olyan, hogy nem megy bele annyi információ. Tehát épp úgy nehezen birkózunk meg azzal, hogy mi az, hogy rövid vagy hosszú távú befektetés egy családi kasszában, mint ahogy nehezen birkózunk meg ezzel, hogy mi az, hogy bevétel és nyereség egy vállalati kasszában. De én azt hiszem, hogy aki komolyan veszi, és találkozom ugye emberekkel elég sokat, tehát aki komolyan veszi, az elkezdi valahogy megtanulni. És igazából ez az adás is ebben segít, pont ma reggel is az egyik kedves gödöllői cukrász vállalkozó ismerősömnél ittam egy kávét, meg ettem egy süteményt. Mondjuk be a nevét. Timinek hívják egyébként, és ez már a második vállalkozása, amit így ebbe a cukrász világban elindít. Ő megvallotta, hogy hát ő nagyon szereti a tortákat, süteményeket, kekszeket, de hogy azért az neki nem igazán jött, hogy ő hogyan kell, hogy vállalkozzon, hogy ez mivel jár, és hát most ezt tanulja, és kérdezgetett. És szerintem ez a nagy különbség a között, aki így befeszül, és azt mondja, hogy ez nem értek, vagy éppen azt mondja, hogy én mindent is eleget tudok róla, meg a között, aki szeret tanulni. Aki szeret tanulni, az megkérdezi, aki csak szembe jön, hogy te hogy csinálod, te hallottál-e, figyelj, ez most a legnagyobb problémám, hogy nem értem, hogy ez meg az. És
a digitalizáció, és mindjárt erről a modellről is akkor tudunk beszélni, mert szerintem nagyon jól segít megérteni a helyzetet, hogy van, ahol a digitalizációnak a problémája az, mint mondjuk nála is volt ma reggel, hogy elment a wifi. Ez a te kedvenc példád az információbiztonságban is a wifi és társai, de hogy nála is az volt, hogy ugye mobilról osztotta meg a wifit, és valamiért a laptop egy idő után nem tudta ezt kezelni, újra kellett a wifi-t csatlakoztatni, elfelejtés gomb, nagyon egyszerű. De hogy nála ez volt a napi probléma, nem az, hogy a pénzügyi folyamat melyik pontján hova megy az adat. Ugyanakkor azt látom benne is, amit még sok van másokban, hogy ő kérdezést szeretne tanulni. És ha így csinálod, akkor lehet, hogy 5 év alatt, lehet, hogy 20 év alatt, de eljutsz valahová. Ezt látjuk mi is a saját vállalkozásunkban, hogy nap mint nap megismételve a jó magatartást, az előre fog vinni. Ha meg ezt a modellt nézzük, ezt körülbelül 3 éve alkottam meg, és egy kicsit még csiszolgattam, hogy amikor digitális munkavégzésről beszélünk, vagyis a munkavégzés digitális eszközeiről beszélünk, akkor azért nagy különbségek vannak, mert ez valahol ott indult, én nagyon jól emlékszem, hogy az első főnököm az egyik nagy banknál, ő mondta, hogy még a bank elődjénél került a céghez, és amikor ő belépett, akkor még nem volt e-mail a bankban. Már a világban létezett, de a bankban még minden belső postán ment. Megírták, boríték, és jött a kocsi naponta többször, és átvitte akár a másik irodaházba is, mert akkor több épületben voltak. És akkor bevezették az e-mailt, na nagyjából ez az első szint. Az e-mail, meg mondjuk a közös meghajtók, ahová föl lehet menteni úgy egy fájlt, hogy valaki egy másik gépen, vagy akár te egy másik gépen is le tudod tölteni. Igen, és ez fogja befolyásolni a következő 40 évet ugyanezek a megosztások. Zárójelve, bocsánat. Persze, ha elértél egy szintet, akkor az elérhető is marad. Tehát hiába teszel rá még 3 másik szintet, az első szintet ugyanúgy tudod használni. Sőt, hogyha mondjuk a 3. szinten tönkre megy valami, akkor azon jó, hogyha legalább az első szintre vissza tudsz ugrani, mert ott még az működik. Tehát az régen rossz, hogyha mondjuk egy kollaborációs eszköz elromlik, akkor nem tudsz e-mailezni. Nem? Tehát, hogy ez egy kicsit ilyen backup szinten is kéne, hogy működjön. Na, a második szint, az is nagyon régen megtörtént már, legalábbis a KKV-k nagy részénél is, a nagyvállalatoknál meg végképp, ezek az online mappák, meg a közös szerkesztésű weboldalak, ami egy kicsit ilyen belső Wikipédia egy cégnél, hogy akkor ott van egy tudástár, ott van egy dokumentumgyűjtemény, stb., hogy megtaláljam az információt. Ugye itt nagyon érdekes, hogy különböző nagy cégek is küzdenek ezzel. Most nem akarok neveket mondani a gyártókra, hogy ki az, aki ezzel foglalkozik, meg hasonló jellegű dolgokat csinál. De alapjában véve az egyik ugye a tudás megosztás része, hogy a jelenlegi tudásnak valahogy átadása a szervezetben résztvevők és a szervezet működéséhez, ami baromi bonyolult mondatként hangzik, pedig nem az. Tehát, hogyha én oda megyek a cégedhez, és akarsz nekem adni egy részfeladatot, el tudod-e mondani, hogy mit csináljak? Igen, ez a kérdés. Nagy kérdés, hogy mindig nekem kell személyesen fejből végigmondani, vagy ott van egy link, hogy ezt is meg, olvasd el, és utána beszéljünk. De ezzel nekem mindig bajom van. Mi van, hogyha nem értem azt, ahogy írva van? Hát tehát, akkor kell kérdezni valamit. Igen, csak nincs. Tehát, hogy itt ezt szeretném így első problémának, a pénzégetés, mi ez a pénzégetés ódiuma, ez az első mondatunk, hogy hol ég el a pénz, és hol ég el az új kollega. És itt van a belépés. Tehát belépésnél van egy Wikipédia, a régi kollega leírta, ott megosztotta linket, az új kollega jön, de nem érti, hogy mi van odaírva, de nem tud kérdezni. És gyakorlatilag jelen pillanatban csináltunk egy rendszert X forint, foglalkoztatunk egy kollégát Y forint, és fölvettünk egy kollégát Z forint. Ezeknek az eredője, hogy hány órát foglalkozunk, tovább égetve a pénzünket, azzal, hogy az új kollega valamilyen szinten képbe legyen. És ez az, ami például egy KKV-nál nem triviális kérdés, hogy ezt optimalizálom, mint folyamat. Amikor a belépésről beszélek, meg onboardingról beszélek, ez az a rendszeremhez tartozó első megtérülési stádium, hogy képes vagyok a rendszerben egy megosztó linket úgy átadni, hogy az egyébként betunulási időhöz tartozó 3 hónapnyi pénz, ugye? Tehát 3 hónap? Hát körülbelül 3 hónap, mire be fog tanulni az új kollega. Tehát 3 hónap kell, mire... Az elég hosszú idő. Egyébként van olyan szakma, nyilván, mint atomenergiától kezdve vannak olyan dolgok, amiben még tovább tart. Bombásznál sem az van, hogy most akkor ő betanult, és akkor ő tudja, hanem az még hosszabb idő. Tehát szerintem minél
precízebb maga a munkavégzési folyamat, annál nehezebben vannak lehetőségek a delegálásra. Ergo neki úgy kell megtanulnia, hogy különböző helyzetekben tudjon megfelelő döntéseket hozni. Hát ugye ez mondjuk egy Csernobil esetében nem sikerült, tehát hogy mitől robbant föl maga az erőmű, attól robbant föl, hogy egy olyan tesztet futtattak le, amit 4 éven keresztül nem tudtak lefuttatni, majd egy olyan legénységre bízták, ahol a leírás, ugye, egy megosztó link, csak akkor ezt úgy hívták, hogy mappa, és nagyon sok helyen olvasom, illetve most a White szemű és film tudorok biztosan megnézik a Csernobil című filmet az HBO-n, de hogy... Ez a 4 részes sorozat. Ez a 4 részes sorozat, de nem csak ott van leírva, hanem könyvben is le van írva, hogy a legnagyobb probléma az volt, hogy az előző tesztek során ezt a típusú itinert, ezt úgy használták, hogy amivel végeztek, áthúzták. De nem tisztázták le. És hogy egy ilyen munkafolyamat, és azért szerettem volna ezt így kiemelni, hogy mennyi pénzt és mibe kerülhet, hogyha nem jól csinálunk valamit egy kritikus helyzetű infrastruktúrán. Tehát megvettem egy rendszert, került N forintba, annak van egy fenntartási költsége, amit userenként fizetek, tehát megjött az új ember, nekem már vélhetően azt az 1+ felhasználói licenszet, azt már biztosítanom kell. Van a régi kollega, aki amúgy túl van terhelve, hiszen azért vettük föl az újat. Mondjuk legyünk tisztában a folyamatokkal, soha nem vagyunk tisztában, de most a mi esetünkben legyünk tisztában, hogy a Laci folyamatai azok rendben vannak. És hívjuk Laci. Hívjuk, de azért, mert hogy itt ülsz velem szemben, tehát így jó poénkodni, hogy igen, ezt én vállaltam. Laci folyamatai, és akkor jön Zoli, a renitens, akinek a Lacinak időt kell rá a szuper folyamatok mellett, hogy elmondja, hogy értsem, és közben mennyi energiát és időt égetünk el ezzel az átadás átvétel részével, hogy egyébként a kollega képes legyen önálló munkavégzésben pénzt termelni. És hogy ehhez, hogyha így mondom el ugyanezt a rendszerelemet, mit gondolsz? Azt gondolom, hogy abban teljesen igazad van, hogy nincs az a jó rendszer, amit ne lehetne rossz tartalommal feltölteni. Tehát arra nagyon oda kell figyelni, hogy le tudjuk-e mondjuk írni, vagy rajzolni, vagy át tudjuk-e adni vizuálisan ezeket az információkat. De ha erre odafigyelünk, és valóban olyan szemmel írjuk meg azt a pár információt, hogy végig gondoljuk, hogy egy kicsit tapasztalatlanabb, és pláne a céget nem ismerő kollega érkezik, akkor is úgy világos legyen, akkor biztos, hogy gyorsabb lesz így, és kevesebb pénzt égetünk el így, mint hogyha eszköztelenül azt mondjuk a kollégának, hogy old meg, tanítsd be az új embert. Semmit nem adok hozzá, üljetek le, vagy menjetek el kávézni, vagy álljatok együtt a gépnél, mit tudom én, nem érdekel, csak tanuljon be. És teszem azt még hozzá is, teszem, hogy holnapra. Teljesen jó példa egyébként. A Csernobil kicsit morbid, de jó példa, mert valóban erről szól, hogy nem adták át úgy az információt. Ráadásul nem volt ott, aki megértette is volna. Na jó, ez a második szint. Én azt gondolom, hogy a legtöbb vállalkozás egyébként most már a harmadik szintet kezdi használni, mert a harmadik szint az, amit hát csúnya szakszóval kollaborációs eszközöknek hívunk, meg a feladatmenedzsment eszközök is ide tartoznak. Tehát amikor már nem csak fölrakok egy ilyen pontszerű információhalmazt, vagy több információhalmazt így egymás mellé egy ilyen belső oldalra, hanem van egy folyamat szemlélet, hogy első lépés, második lépés, van egy kollaborációs szemlélet, hogy tudom, hogy melyik lépés kinek a feladata, mi a határideje, össze tudom nézni, hogy nem tudom, az egyik kollégámon 2-szer annyi van, mint a másikon, és így tovább. Most ugyanide tartoznak egyébként a megosztott meghajtók mellett a megosztott dokumentumok. Tehát amikor az is kollaboráció, hogy még egyszerre szerkeztünk 3-4 egy anyagot, hogy időben kész legyen, mert hogyha ugye szinkronizálva szerkesztjük, tehát egyik ember a másik után nyúl hozzá, akkor biztos, hogy az a leghosszabb. Hogyha tudom, párhuzamosan felosztom, hogy te ezt a fejezetet írod, te azt, vagy nem tudom, vagy akár egy olyan eszközt használok, mint mondjuk a Miro, ahol egyszerre tudok rajzolni több emberrel, egy nagy táblára mondjuk, na ezek gyorsítanak. Megint csak nyilván el lehet rontani, mert hogyha egyik kitörli a másik részét, meg nem tudom, nem figyelnek egymásra, akkor nem fog működni, de meg ezt is mindent meg lehet, elég könnyen meg lehet szerintem tanulni. Csak csinálni kell. Én azt látom, hogy pénzügyek szempontjából ez mondjuk akkora különbség, mint hogy
az első szinten én egy Excel-t nyitok a gépemen, és egyszerűen beírom, hogy ezt vettem, ennyibe került, ezt a számlát kifizettem, ennyi volt. Másik oldalra meg ugye amúgy is kötelező bevételi nyilvántartás, hogy ennek adtam el valamit. Ugye ez az alap. És ehhez képest a második szint, amikor ezt fölrakom egy hálózatra, és akkor a kollégám, tulajdonostársam, ő is le tudja tölteni a legfrissebbet, anélkül, hogy e-mailen átküldeném, mert mindig ott van a legfrissebb. És a harmadik szint lenne az, amikor már a folyamatban ezek az adatok belekerülnek az én táblázatomba. Tehát, hogy valaki kiállít egy számlát, és abból az adat átmegy hívjuk Excelnek, ebbe a táblázatba. Vagy a másik, hogy a hónap végén készül belőle egy kimutatás, ami egy gombnyomásra el tud készülni, mert ki van találva, hogy ide jöttek az adatok, ezt szeretném belőle látni. Na ez az a szint, ahol a középvállalatok szerintem most már nagyjából általánosan tartanak, már csak csinosítgatják, vagy bővítik az adatot benne, de a kisebb vállalatok lehet, hogy nem is láttak ilyet, olyan is sajnos sok van. Ráadásul Magyarországon különösen sok van, ugye egy másik mutatót hozzunk, ez a digitális évtized jelentés, ezt egyébként most írjuk a tavalyi évre itt Magyarországon és az egész Unióban most írjuk meg, hogy hova jutottunk 23 év végére. Hát itt körülbelül a fele a magyar KKV-knek az érettségi szintje az Európai Uniós átlaghoz képest. Brutálisan nagy különbség van, hogy képesek vagyunk-e ilyen folyamati eszközöket használni, és ilyen adatokat gyűjteni, betenni, és abból kimutatást készíteni. Én valahogy azt látom, hogy vagy lehet, hogy én voltam a tavalyi év, meg az előtti évben viszonylag ilyen fura helyeken, abszolút pozitív tapasztalatokkal szeretném ezt mondani, hogy hát ők nem vezették a pénzügyeket Excelben. Ők kockás papíron vezették, mert hogy egyébként nem szerették volna, hogyha bárki is látja ezt a pénzügyi dolgot, tehát innentől fogva az automatizáció nulladik időpillanata már nem volt megvalósítható, csak az online számlázásból. Ez a pénzügyi tervezés hasitasi a kockázfűröt. És hogy egy kicsit azt látom, és ezt nagyon szomorúnak tartom, hogy igazából nem ezzel a vállalattal van baj, hogy ő így akarja csinálni. Hanem nem, ez társadalmi kérdés, ez a bizalom kérdése. De az nincs semmi, de hogy a környezetében lévő összes vállalat is ugyanezt kezdi el csinálni, mert hogy azon keresztül dolgozik. És hogy nekem ez a lesújtó képen van, hogy vannak nagyon-nagyon pozitív fejlesztési lehetőségek, és a fejlesztési lehetőségek a végeredményeként mondjuk 6 vállalat kockás füzeten kezdi el vezetni a saját valamiét, amiből se nem kimutatható, se nem érthető, ilyen a Bödöcs ezt úgy fogalmazná meg, hogy homályos telekvitákat folytató szomszédokkal tűzdelt megoldások vannak, de semmilyen körülmények között nem exakt kimutatás. És akkor kézzel csinálnak statisztikákat, meg kimutatásokat, és akkor érzésre írják át a számokat. És nem tudom, hogy kinek mi a tapasztalata. Az a rém fura, hogy egy normál helyzetben akár a digitális állampolgárság, akár ez a NAV-os számlázás, összekötés, bankkal összekötve. Tehát van olyan számlázó program Magyarországon, ami online és nem köthető össze banki működéssel. Mert én nem tudok róla. Tehát amiket mi használunk, azok mindegyike gyakorlatilag nekem online már egy ügyviteli rendszer részeként funkcionál, hiszen látom a követeléskezelésemet. A követeléskezelés. Ez már ez a szó, ez is egy ilyen érdekes szó, követelés. Hát mi az, hogy követel? És nagyon érdekes, hogy a pénzügy ez továbbra is tartozik, és követel alapon működik. De hogyha írok egy számlát, annál ezt nem próbálom meg meghasználni. Igen, az egyetemen a hallgatónak ebből vizsgáznia kell, hogy ilyen van. Én azt gondolom, hogy amit az előbb is mondtam, egyrészt ez nagyon komoly bizalmi, társadalmi kérdés. Tehát hála Istennek jók vagyunk szociológiából, nagyon jó évtizedekre visszamenő kutatások vannak, hogy milyen például a magyar társadalomban a bizalmi szint nem elég magas ahhoz, túl sok minden átveréstől félünk, meg túl sok minden állami genyaságtól mondjuk így félünk, ahhoz, hogy elkezdjünk transzparensebben működni. És azért nem akarok megmaradni ennél az általánosításnál, mert közben fölnőtt egy új generáció, akiben ez nincs benne, vagy talán már lassan a második új generáció nő felül, ugye a mostani 20 évesekre gondolok, akiben ilyen típusú félelem nincs. Ő nagyon transzparensen és nagyon nyíltan használja a cégen belül is a digitális eszközöket, és a cégről kifelé is. És ami még azt mutatja számomra, hogy egyébként
változóban van ez a magatartás, az a értéktőzsde, ugye, ami a transzparenciának az egyik ős hazája így a gazdasági világban, folyamatosan nő a másodpiaci cégek, az extent piaci cégeknek a száma is, meg a kapitalizációja is. Ők nagyobbat növekednek jellemzően, mint a tőzsdére nem menő hasonló cégek. Egyszerűen azért, mert bennük megvan ez a bizalom, hogy akkor én most transzparensebben fogok működni. Jó, biztos, hogy van olyan is, aki lufit fúj, nem akarok így, hogy mondjam, álszentkedni, hogy a tőzsdén mindenki király, de az biztos, hogy az, hogy nő a tőzsdei cégeknek a száma, és elég limitáltan hallunk nagy átverésekről ebbe a körbe, nagy ritkán néhány évente, az nekem azt mutatja, hogy változóban van ez a bizalmi szint. De akkor még mindig ott van a másik dolog, ami bekorlátozza a cégvezetőt, pontosabban fogalmazok, amilyen korlátot magának felállít a cégvezető, a bizalmatlanság mellett a másik ilyen, az a tanulékonyság. Én ezt már nem tudom megtanulni. Na, ezt még megtanultam, de azt már nem fogom megtanulni. És akkor ezzel gyakorlatilag le is határolod azt a növekedést, meg azt az üzleti eredményt, amit el tudsz érni. Nagyon érdekes trading gyakorlatokat szoktam én így különböző cégvezetőkkel folytatni. A tavalyi legrémisztőbb és egyben nem tudom, tanulságosabb az volt, hogy 6 kollégájával együtt lett meghívva, kaptak egy feladatot, és olyannyira versengőek voltak, hogy amíg kollektíven egy ember jelezte, hogy a feladat megoldásához össze kell ülniük, azt az embert, azt kiküldték a teremből. Milyen volt ezt megélni? Nem tudom, hogy felfogták-e, hogy nekik milyen volt, de hogy nekem borzalmas volt. Mégpedig azért, mert a legfiatalabb kollégáról beszéltünk, aki 2 hete volt a cégnél, realizált egy problémát, elmondta a többieknek a jó megoldást, és hogy hallgassanak rá, kérte a támogatásukat, majd a vezető azzal a vehemenciával kizavarta egészen konkrétan a teremből, mert lelassítasz bennünket, és ne dumálj vissza. És így nyilván most ez egy tréning, ahol azonnal én nem kezdtem el itt megállítani ezt a történetet, mert kíváncsi voltam, hogy egyébként, ha kiküldik azt, aki tudja, hogy merre menjenek, akkor sikerül megoldani, és ha igen, mennyi idő alatt. A végeredmény az volt, hogy nem tudták megoldani. Hiszen a bent maradó emberek már ettől nyilván befeszültek, ezért már nem volt innovatív, a társaság nyilván lefagytak, és az egész a nagy vezetőre volt bízva, hogy majd akkor ő tudja. De nem tudta, tehát hogy szeretném rögtön visszacsatolni, hogy bölcsessége határtalan volt, csak hát ez a határ az túl messze volt ahhoz, hogy az alatt az időegység alatt elérje. Tehát, hogy ebben én azt gondolom, hogy mindenféleképpen egy ilyen nagyon fontos benyomást tapasztaltam, hogy lehet, hogy még egy picit hátrébről kéne kezdeni ezt az oktatást, vagy vezetőképzést, mert ugye tavaly egyszer már elmondtam, most idén is szeretném megismételni, hogy a tanácsadó, vagy a fejlesztő, az egyrészt nem dísz. Nem azért megyek oda, meg nem azért megyünk oda, hogy az összes eddigi elhallgattatott kollega helyett új versenytárs jöjjön a főnök mellé, hanem mi szeretnénk azt elérni, vagy én szeretném elérni személy szerint néha, hogy egy ilyen típusú vezető az tapasztalja meg, hogy ha egy csapatban dolgozik, akkor a csapatnak a működése az attól válik csapatszerű működésé, hogy mindenkinek vannak különböző erősségei, és nem a gyengeségeit erősítem föl, hanem az erősségeit próbálom meg a csapat és az előrehaladás érdekében motiválni. Ilyen fura dolgokat beszélünk pénzügyeknél, de hogy azért hoztam elő, mert hogy a fejlődésnél, abban az esetben, ha egy ilyen mondat van, hogy menjünk el egy picit vezetőképzésre, rendszerint az hogy nincs rá pénzünk. Tehát arra van pénzünk, hogy elégessünk irdatlan mennyiségű időt, és találjuk ki magunknak, hogy miért van x% fluktuáció, de arra nincs pénzünk, hogy fejlődjünk. És ezt is egy ilyen anomáliának szeretném jelezni, hogy ezzel neked milyen tapasztalásaid vannak. Nagyon jó, hogy előhoztad, mert hogy rákötnék az előzőre, amit magyaráztam, hogy szerintem 2 nagy önkorlátozó mechanizmus van. Az egyik a bizalmatlanság, a másik pedig ez a nem tudom megtanulni, amit úgy is mondhatnánk, hogy az önbizalom hiánya. És amiről te beszélsz, az meg a másik oldala annak a bizonyos pacinak, az meg a túlzott önbizalom. Mert ugye szoktuk mondani, hogy az önbizalomnak van egy ilyen egészséges szintje, és ha ahhoz képest kevés, akkor az gyakorlatilag
nehéz elérni bármit is, mert hogy hát én ezt nem tudom megtanulni, hát nem. Ha viszont túl sok, azzal meg szintén nehéz elérni bármit is, mert akkor aztán nekem nem mondja meg senki, hogy mi van. Legyen az alkalmazott, tanácsadó, NAV, mindenki hülye. Igaz? Na, és akkor erről beszélünk, amikor arról beszélünk, hogy most akkor mire költjük a pénzt. Mert igazából ezekben a szituációkban a cégvezetésnek a kérdés feltevése rossz. Mert ő azt kérdezi meg, hogy van-e pénzem arra, hogy most elmenjünk egy tréningre. Nem azt kérdezi meg, hogy mennyibe kerül nekem az, hogy most így dolgozunk. Vagy mennyibe kerül nekem az, hogy már M+1 egyszer nem tudtuk határidőre teljesíteni a feladatot. Vagy mennyibe kerül nekem az, hogy most 5 emberrel 2 ügyfelet tudok kiszolgálni, és nem 3. Mennyibe? Tehát, hogy nem azt kérdezi meg, hogy a fejlődést mennyire érné meg elér. Tehát, hogy ha azt kérdeznénk meg, hogy mennyivel több pénzem lenne, hogyha jobban dolgoznék, és kiderül, hogy én olyan pancser vagyok, és olyan alacsony színvonalon dolgozom, hogyha egy kicsit dolgoznék jobban, azzal is sokat keresnék, akkor megpróbálnék minden erőmmel egy kicsit jobban dolgozni, és hogyha van egy kis eszem, akkor valószínűleg ugye az egy nagy truváj, hogy az ember kitalálja, hogy ugyanolyan inputból ugyanolyan output lesz, hogyha ennyit értünk el magunktól, akkor valószínűleg kéne egy külső szemlélő, meg egy külső ilyen katalizátor ember, aki behoz új szempontokat, meg új formákat a munkavégzésbe. Ja, az a nehéz, mert tök jó, mindennel egyetértek. Tehát ez nagyon-nagyon fontos, hogy mindennel. Ez jó zárszó, de azt hiszem még van egy kis időnk. Nem arra gondoltam, hogy most lezárom, hanem arra gondoltam, hogy egyetértek. Próbálok tőled is tanulni, hogy nyitott vagyok a tanulásra, én is tanulok. Hogy... Igen, és az jutott eszembe, hogy mihez viszonyítjuk a valamit. Tehát, hogy vannak erre speciális szavak, amiket nagyon nehezen mondunk ki, mert ilyen életidegen. Tehát van ez a... Laci szereti, hogyha magyarul beszélünk, de hogyha a KPI-nek most le tudom azonnal a teljesítménymutató, köszönöm szépen, illetve a másik az könnyebb, az SLA, de az a rendelkezésre állási mutató. Tehát, hogy ezt a kettőt, amikor így elkezdem mondani egy cégnél, akkor gyakorlatilag én vagyok maga az UFO, aki valahonnan érkezett, és innentől fogva így látom, ahogy így lezárulnak a dolgok. Mindeközben az én teljesítményemet is meg szeretnék mérni, hogy én mit fejlesztek. Ugye az a kérdés, én mit fejlesztek rajtad? Mit fejlesztenék? Hát téged fejlesztelek abba az irányba, hogy egyébként, mint tulajdonos vagy, mint ügyvezető, egy egységet teszel be, és 3 egységet veszel ki. Mit fejlesztek? Az időnek az átfutását szeretném lerövidíteni, hogy ezt meg tud tenni. Hát jó, de hát akkor ezt hogy? Jó, oké. Nézzük meg, hány napot szeretnél ezzel foglalkozni? Ennyit. Mi a saját magaddal kapcsolatos elvárásod? Ez. De mi az én elvárásom ebben a kapcsolatban, ha már ez ilyen partneri kapcsolat? Nyilván, hogyha én elvégeztem, akkor legyen egy teljesítésigazolás, és egyébként az én teljesítményemet azt leszel kedves kifizetni, de alapjában véve én azért csinálom, hogy ne a kasszában csörögjön a kredit, hanem azt szeretném, hogy ez a vezető, ez sikert érjen el, fusson be elsőnek, más technológiával, más taktikával, más módon az ő kollégáinak csillogjon a szeme ahhoz, hogy ő még többet tudjon tőlük visszakapni. És nagyon érdekes, amikor a sikeres verzióban megtaláljuk azokat a pontokat, hogy mit értünk mérhetőségnek, akkor nem tudják utána már elképzelni, hogy eddig ezt nem használtuk, és hogy mennyire egyszerű. Teljesítménymutató. A teljesítmény, mondjam el autóra vonatkoztatva, hogy mi az a teljesítménymutató. Ha más nem, akkor megnézed, hogy hány kilométert tudsz megtenni egy tank benzinnel. Az a teljesítményed. Annyit tudsz menni, nem többet, pont annyit tudsz menni, és ez befolyásolja azt, hogy milyen dinamikával vezetsz, befolyásolja, hogy milyen az idő ott kint, mert nyilván egy jeges úton, szeles körülmények között, esőben, nem tudom, hogy micsoda, városban állva több órát, egészen más mutatókat kezdesz el fölvenni. De a cégvezetés is ilyen, hogy én úgy vezetek céget, hogy nem tudom, hogy mi van. Tehát úgy ülünk le itt most podcastozni, hogy nem tudjuk, hogy mit szeretnénk elmondani, mert ez nagyjából ezt jelenti, ha nincs teljesítménymutató. Hogyan tudod értékelni a céget? Honnan tudod elmondani egy takarító vállalkozásnál, pénzügyekről beszéltünk, a pénzügyeknél megveszem a legújabb, nem tudom, egy Domestoszt. Megérte? Tehát honnan tudom, hogy megérte innoválnom, beruháznom valami újításba, ha a végén a vásárlói elégedettség
amiben azt mondják, hogy akkor kérünk még egy takarítást, vagy ajánlunk másnak, nem jelenik meg. Nagyon jó. Pontosan elvittél minket a 4. szintre ebből az 5 szintből, ami számomra a digitális munkavégzés formáit jelenti. Amikor már vannak terveim, a 3. szintről már vannak tényeim, és ezeket tudom ütköztetni. És nagyon érdekes, tegnap, ugye mondod az innováció, tegnap ezen a rendezvényen, ezen pont azt feszegettem a hozzászólásomban, hogy elég jól szerintem fölfejlődtünk abban, hogy innováljunk, hogy arra helyezzünk hangsúlyt, hogy alkossunk új terméket, szolgáltatást, vannak pályázatok rá, van kutatásfejlesztés, vannak egyetemi és vállalati együttműködések, vannak befektető alapok, befektetési alapok, egy csomó minden van. Most már csak katalizálni kell ezt az ökoszisztémát, hogy még jobb legyen, de jó úton vagyunk. Igen ám, csak ugyanazt látom, mint a nagyvállalati szinten 5-6 évvel ezelőtt, hogy a mások által kitalált innovációkra való nyitottság és az innovatív dolgok alkalmazása az nem megy annyira. És ez például, hogy legyen egy pénzügyi tervezésem, amit össze tudok vezetni a meglévő tényekkel, de nem úgy, hogy érted, 3 napot ülök én meg egy Excel értőt a gép előtt, hanem hogy ez egy rendszer, ami nekem megcsinálja az összevezetést, és én már, mint vezető, csak értékelem, amit látok benne. Na, ezt a fajta innovációt, ezt sok évvel ezelőtt, nem sok, de jó pár évvel ezelőtt feltalálták, és itthon is tök jól elérhető többféle verzióban. Az a kérdés, hogy használom-e? Na, ez lenne a 4. szint, amikor már személyre szabott, tehát az én cégemre szabott alkalmazásaim vannak, és elejétől a végéig a folyamat, onnantól, hogy én megtervezem, odáig, hogy az eladott dolgokat és azoknak a költségét ezzel a tervvel összevezetem, ez mind benne van a számítógépnek hívott csodában. Bármit is értünk a számítógép és az azt működtető számítástechnikus alatt. Igen, a számítástechnikus, köszönjük szépen Zsoltnak, hogy ezt kitalálta, és én ezt azóta is el tudom mondani. By the way, az ő fia egyébként nem szereti már ezeket a típusú ügyviteli rendszereket. Tehát ő meg van róla győző, generációs különbség, 4 generációról beszélünk, és ugye a legfiatalabb vezető, aki belépett, ő azt mondja, hogy adok neki normális feladatleírást, ő meg tudja csinálni, nekem nem kell, hogy rendszerben dolgozzon. Tehát nem így fogom elszámoltatni. Ez egy érdekes kérdés. De ami még érdekesebb, hogy nagyon nem általánosítva, hanem így konkrét példára szeretnék utalni, amikor egyszerűen a cég vezetőjét túlnőtte a cég, már nem tudja, hogy mit csinál, és ezért elaprózódik, és próbálja visszakapni az irányítást a már nem létező cége fölött, de még ki sem akar belőle szállni, csak így nézi tehetetlenül, ahogy zónórepülésbe kezd. És alapjában véve szerintem nagyon nehéz minden kollégának azt átélni, hogy kövessek valakit, aki nem tudja, hogy merre megy. És ez egy szívbe markoló élmény megint, hogy van egy cégem, és egy helpdesk rendszerrel próbálom meg korrigálni ezeket a típusú nem tudásaimat. Tehát azt látom, hogy az elmúlt mondjuk 5 év tapasztalatánál, ahol a cégvezetés elvesztette a fonalat, hirtelen megjelent egy helpdesk. Ez most nem ledegradáló a helpdeskesekre, mert láttam nagyon jó helpdesk rendszereket, és hogy nagyon jól össze lehetett kötni, de hát látta, azért nyilván voltam ott én is olyan építőipari vállalatnál, ahol helpdesk rendszerben eltörtek emberek a bevezetésében, mert hogy nyomon lehetett őket követni. Tehát ugye be kellett jelenteni, és onnantól fogva kiderült, hogy nem annyi nyomtató patron fogy, mert hogy sokkal kevesebb, nem azok a bejelentések nem úgy vannak, meg hát nekem amúgy sincs bajom a csajozó informatikusokkal, hogyha azt munkaidő után teszik mindenki által beleegyezett módon, de hogy munkaidőben szerintem indokolatlan a sok ügyfélhívás. És hogyha ezt egy helpdesk rendszer szignifikánsan kimutatja, és én azt minden hónapban el kell küldenem egy felettes vezetőnek, akkor teljes joggal fogja tőlem és az informatikus kollégától megkérdezni. Jobb napján kávéval a kezében, rosszabb napján kicsit emeltebb hangon a folyosón, hogy ugyan mondjam már meg, hogy a teljesítménymutatók és a KPI-k alapján történő forint elszámolásban miért számlázok ki neki annyit. És szerintem ezek azok a dolgok, amikor bejött egy humán faktor, meg egyébként elkezdtünk kőkemény számokat is mellé tenni, de alapjában nem tudjuk, hogy már merre megy a hajó, meg nem irányítja úgy igazán senki, mert hogy mi a stratégiai cél.
minden évben azt mondjuk, hogy van stratégiája a cégnek, és hogy rendületlenül előre. Ezek a kedvenc mondataim a karácsonyi zárópartin, meg a évelején összehívjuk a teljes gárdát, és elmondjuk, hogy előre. És ez nagyon jó pofán hangzik, de hogy mihez képest megyünk előre? Van ez a régi mondás, de hát ezt neked kéne mondani, mert te nem. szoktad azt a bizonyos járművet irányítani, hogy semmilyen szél nem jó annak, aki nem tudja, hogy melyik kikötőbe tart. Na de pozitív gondolataim támadtak. Hogy elmondhatnám, hogy milyen az a szó, amit ebben az adásban még nem is említettünk, pedig bármit bekapcsolok, mindenki erről beszél. Nem tudom, figyelek. Nem természetes, és nem buta. Atyavilág, velem próbálsz meg barkóbázni. Hát ez, nem a hallgatókkal, csak te ülsz itt velem szemben. Én kérek elnézést a hallgatóktól. Ők már úgyis kitalálták, és akkor jó. Te vagy az aktuális, vagy Bohóz, a király Bohóz, ez a királyi Digit Podcast csatornán. Tudom, de ebből biztos néhány jó megjegyzés fog születni mindjárt. Szóval a mesterséges intelligenciáról nem beszéltünk, és ennek az az oka, hogy tulajdonképpen én azt látom, hogy saját gyakorlatomban, hogy ott tudnak értéket termelni a mesterséges intelligenciával a pénzügyekben, meg az üzletmenetben, ahol a negyedik szintig eljutnak. És arra építik rá ezt az úgynevezett 5. szintet, ahol már tényleg az AI elemzi ezeket a folyamat lépéseket, az adatokat, jön optimalizálással, változtatási javaslatokkal. Mert ahol nincs meg az alapja, oda nem tudsz ráépíteni egy következő, tehát nem tudsz tetőteraszt csinálni, mondjuk egy híres egri borászatnak a budapesti tetőteraszát nem tudod fölhúzni, ha nincs alatta egy stabil ház. Nagyon, nagyon nehéz dolog ez, és akkor itt most megint behozok egy emberi faktort, mert hogy szerintem már így a kedves hallgatók már megszokták tőlem, hogy mindig van egy példám, de hát, hogy így, hogy a 20 évre számot kellett vettem a tulajdonos társaimnak. Ez a 65 vezetői beosztás 2000-nél több projektben, 12 üzletágban, azt mondom, hogy igen, mindegyikre lesz egy példám. Nem nagyon tudok ezzel mit kezdeni. És már nagy rutint fejlesztettél, hogy úgy mondd el, hogy csak te meg ő tudjátok, hogy kiről van szó, de a példa igen, de ő hatásos. tudni fogja, igen, ő tudni fogja, igen, mert hogy annak idején elmondtam, hogy na, amikor erről fogok beszélni, akkor te leszel a példa. És hogy nagyon controllingnak hívják, amiről beszélünk, jó? Tehát, hogy ezt szeretném leegyszerűsíteni, tehát nem kell hozzá AI, meg nem kell hozzá nem tudom, hogy micsoda, elég, hogyha a számokat a megfelelő módon hasonlítom egymáshoz, tehát körtét a körtével, almát az almával. Egy nagyon jól működő controlling rendszer az nem atomfizika, hanem nagyon logikus lépéseknek az egymáshoz való megfeleltetése és kimutatása, amiből te pontosan fogod tudni, hogy az adott KP és vagy SLA, tehát hogy a teljesítmény versus melyik a másik mutatónk. Rendelkezésre állás. Az előbb fordítva volt, hogy most figyelsz-e. hogy ezekhez a mutatókhoz képest. A kedves hallgatóknak mondom, akik nem a YouTube-on nézik, hogy az Oli nem izzadt le. Ebben a szituációban is nem szoktam. Megőrizte a hidegvérét. Nem szoktam. Úgy tűnik, mintha komolytalan lennék, de nem. Tehát, hogy emögött van egy nagyon konkrét történet. Tehát, hogy a teljesítménymutatókhoz képest elkezdtem elemeztetni a controlling csapattal azokat a típusú bevételkiadásokat, amik jöttek a szerződéses állományból. 3 hónappal korábban ki lehetett mutatni már. Tehát, hogyha komolyan vesszük. Tehát ez egy nagyon fontos, mert hogy jó, beszél róla meg de hogy ez egy KKV volt, tehát nem 12 emberrel, és mégis meg tudtuk csinálni, és el tudom mondani, hogy milyen metódus, sőt, hát az egyetemen mostanában szer is szoktam, hogy hát konkrétan ez a vizsgafeladat. Csináld meg. Tehát egyetemen leendő cégvezetőket és vagy vezetőket oktatunk, hát legalább tőlem hallják, hogy a való világ az full kontakt, tehát hogy ott csináljanak ilyen kimutatást. Tehát a lényeg az, hogy 3 hónappal korábban szerződéses állomány versus megrendelt állomány lehetett látni, hogy föl fognak venni egy embert magukhoz, mert már nem éri meg szolgáltatás szinten kiszervezni. És ezt az akkori tulajdonosnak is elmondtam, hogy figyelj, vagy azon, hogy lejjebb visszük, vagy följebb visszük, vagy átvállaljuk, vagy csináljunk valamit. És nyilván nem akarom elmondani, mi lett volna a jó megoldás, de hogy különböző megoldások léteznek ugyanerre a témára. A végeredmény az lett, azt is elmondtam, hogy ha még egy hónapot ráhúzol, úgyhogy nem beszélsz velük, akkor vélhetően nem egy embert fognak fölvenni saját állományban, hanem 2, és bennünket totálisan el fognak felejteni. És természetesen igazam lett. De amikor igazam lett,
És nem az van, hogy igazam lett, és ez egy jó érzés, hanem az történt, hogy prognosztizáltam 3 hónappal egy bekövetkező eseményt, és a bekövetkező eseményre a vezető nem volt szenzitív. Nem is érdekelte. Nem is tudta vezetni a cégét. És itt jön be a példám, hogy nálam a vezető fejlesztés az arról szól, hogy hogyan kerüljem el azt a típusú problémát, hogy a tanácsadó egyébként tudja, hogy kell vezetni a céget, kivéve a tulajdonost. Tehát én a tulajdonost a saját cége zakóját szeretném ráigazítani, abban a méretben, amikor a méretű a zakója, abban vezesse a saját cégét, mert akkor fogja jól érezni magát. És hogyha ő nagyobb zakót szeretne, akkor megmondom, hogy mi kell ahhoz, hogy milyen edzésprogramot hajtson végre, hogy egyébként az zakó, az rászabva jól tudjon működni. És nagyon sokan félreértik ezt a kérdést. Tehát, hogy én látom azt, hogy mindenkinek azt gondolják, hogy egy zakó jó. Nem. Tehát 2 év alatt tudunk egy olyat csinálni, hogy a 3 fős cégből csinálunk egy 15 fős céget, elég jól prosperál, megvannak a finanszírozási részek, megvannak a szélszes részek, megvannak a szerződéses részek, megvan a controlling, megvannak az alapadatok, megvannak a számok, az SLA-k, a KPI-k, de hogy közben kinőtte az alapító atyát, kinőtte a cége. És ezzel viszont baromi kevesen tudnak mit kezdeni. Tehát fizikailag az alapító, meg az ügyvezető nem fog csak, nagyon kevés és nagyon tiszteletre méltó az alapító, aki fölismeri, hogy neki van egy korlátja, és megpróbálja egy ügyvezetővel pótolni. A probléma az ügyvezető pótlással érkezik, mert aki, ugye itt a Pálos Ildikó volt a generációk partnerében, ugye? Tehát, hogy elhúzom egy darabig, aztán generációváltásban próbálom meg, de közben lemaradt a cég. A másik verzió, hogy megpróbálok egy ügyvezetőt hozni, de azt kell az ügyvezetőtől, és ez szintén saját tapasztalat, hogy de ez az ügyvezető, ez nem velünk nőtt fel. Hát meg kell tanítani az alapoktól. Tehát az ügyvezető azt tudjon esztergálni. De neki nem esztergálni kell tudnia, hanem az esztergán egyébként by the way portfóliókatalógusnak hívott termékeket értékesíteni azzal a csapattal, aki értékesítésre van, vagy nincs, de akkor az a feladat, hogy legyen. Meg beruházást kell tudnia menedzselni. Igen, tehát hogy ebben én most azt látom, hogy ugye az 5. érettségi szint, hogyha ezt így tudjuk, ott bejön a finanszírozásnak a kérdése is. Tehát, hogy a finanszírozhatóságot, azt hogyan lehet ezekből a számokból, controllingról beszéltünk, a controlling segítségével hogyan tudom magát a növekedési pályát fenntartani. Egyetértek, azzal a kiegészítéssel élnék, hogy a beruházás az minden szintlépéshez tartozik, csak mondjuk régebbi, alapvetőbb szinteknél valószínűleg nem olyan látványosan nagy összegről beszélünk. A másik meg, hogy a controlling igazából működhet akár még a kockás papíron is. Nem azzal van a baj, hogy nem lehet megcsinálni. Simán Excelben meg lehet csinálni. Azzal, még a kockás papír, azzal van a baj, hogy mennyi idő alatt lehet megcsinálni, ezáltal mennyire lesz napra kész. Mondjuk lehet, hogy 3 hónap lenne kockás papíron megcsinálni azt a controllingot, amiből 3 hónappal korábban kellett prognosztizálnod. Ha az később jön meg, akkor az valószínűleg nem ér annyit, mint amennyibe került. A másik probléma vele, hogy hányan tudnak hozzá inputolni, vagy pont a végén az összes inputból értelmes következtetésre jutni. A kockás papíron csak aki éppen ott ül a kockás papír előtt, ugye visszaérünk a bizalomhoz. Tehát, hogy ezeket a digitális munkavégzési szinteket én alkalmaznám a controllingra is, és azt kell, hogy mondjam, hogy minél inkább növekedni szeretne egy cég, annál inkább kompatibilisnek kell lennie a magasabb szintekkel. Hogyha ő azt mondja, hogy nekem sokkal fontosabb, hogy senki ne lássa rajtam kívül, senki ne értse a cégemet rajtam kívül, se a fő kollégáim, se az ügyvezetőm, se a tanácsadóm, akkor ezzel együtt jár az, hogy nem fogok növekedni. Egy ponton túl, valószínűleg pont azon a ponton túl, ahol már van ügyvezetőm és van tanácsadóm is, azon a ponton már nem fogok tudni növekedni ilyen bizalmatlanság mellett. Ez az én tapasztalatom. És akkor vissza szeretnék kérdezni, hogy egy pár napja küldtél is nekem egy ilyen feladat példát. Hogy ha jól értem, akkor ezt a feladatot te már kiosztottad, tehát hogy van egy tapasztalatod, hogy egy ilyen 6-8 kérdést egy egyszerű 4-5 oszlopos adatsorra a táblázatban, azt hogyan válaszolnak meg ezek a diákok. És vajon azt ők mennyire értik, vagy mennyire jut idő mondjuk így megbeszélni ezt a feladatot, hogy
ő nekik valójában nem az Excelnek kell válaszolniuk. Most abban osztottad ki a feladatot, de nekik egy cégvezető felé kell ezeket a kérdéseket megválaszolni, és úgy kell tudni kommunikálni, hogy a cégvezető megértse a választ. Így épült föl maga a képzés. Tehát ez nagyon fontos dolog, hogy mi ketté választottuk ezt, és nagyon köszönöm általad is ismert dr. Homolya Dániel. Ő volt az, aki szintén proszciencia aranyérmes. Így van. Ő volt az, aki lehetőséget adott, hogy az ő szakukon, mert én egyébként nem azon a szakirányon oktatok, hanem egy másikon, de hogy Dani volt az, aki kitalálta, hogy csináljuk ezt. De nagyon jó példát tudnék mondani, és akkor most így elmondom, hogy mondjuk megáll a Balaton-Almádiban a postás, és hogy mondjuk egy ilyen futárszolgálatot hogy építenék föl Istvánnal a postással. Hogy ugye az első kérdés, hogy voltak éppen te mit csinálsz? Ez egy nagyon fontos kérdés, mert hogy ha azt mondja, hogy hát reggel 7-re bemegyek a postára, és elhozom, amit kell arra a címre, ahova, akkor ez egy nagyon jó válasz. De ennél akarsz-e többet csinálni? És itt szoktak jönni a következők, hogy akarok-e csomagolni? Akarok-e, nem tudom én, autóval vinni, nem motorral? Van-e létjogosultsága az autósnak a biciklis helyett? És már ezekre nem mindig van megfelelő válasz. De egy vállalkozásnál nekem nem azt kell tudnom, hogy most mit csinálok, hanem azt, hogy hogyan fogom tudni csinálni 1 év múlva, vagy 2 év múlva, és ezekhez kellenek a számok. Tudom, hogy működik reggel, fölkelünk, és megkeressük az ügyfelet, most le fogom egyszerűsíteni, jó? Ez első pont, amivel nekem foglalkoznom kell, hogy vagy megkeres az ügyfél, vagy én keresem meg őt. Ezt kiszervezheted, úgy hívják sales. Az, hogy mit adsz az ügyfél kezébe, azt úgy hívják, hogy marketing, de már költségről beszélek, mert hogy valakinek ezt a prospektust is meg kell csinálni. Majd megcsináljuk mi. Már hogy én, mint vezető. Nekem mennyi időm van arra, hogy prospektus gyártsak? Mert én értem, hogy az egyik oldalon hülyén néz ki, hogy mit ki kell fizetnem. Ez nagyon, nagyon megint egy ilyen... Van Instagram megjelenés? Hát nagyon már az ügyfelek mondják, hogy legyen meg, hogy nem tudják tovább küldeni, de hogy nem, jó, akkor 1 héten mondjuk 1 képet megcsinálok neked, tegyük fel 20 000 forintért. Hát azt nem. Tessék meg kiszámolni, mibe kerül az a 20 000 forint. Tehát ha és amennyiben én 1 héten 1 darab kocka képet kiküldök, megfelelő szöveggel ellátva, ez marketing, nem sales, még egyszer, tehát hogy nem arról szól, hogy el akarom adni, hanem arról szól, hogy meg akarok mutatni valamit, egy tevékenységet meg akarok magamról mutatni. Erre lehet megkeresés, de ha aki erre építi a megkereséseit, az szerintem bajban van. És a marketing cégekkel sem feltétlenül tudok azonosulni. Mondja meg nekem, hogy hány forint per lead az, ami erő marketingel nekem. Meg tudja mondani? Nem tudja megmondani. Te meg tudod nekem mondani, hogy mit tudom én, a mai adásunkat hányan fogják meghallgatni előre? Nem tudom megmondani, de satszolni tudok, mert hogy egyébként leforgattunk 20-at, átléptük én nagyon büszke vagyok 1 darab számra. A mi adásaink borzasztó összetett mondatokat használnak. 1 órán keresztül meghallgatni, én minden hallgatónknak szeretném megköszönni azt, hogy velünk van. Több mint 2000-en hallgattak bennünket végig. Ez nem az a végighallgatás, amikor megszakítja, hanem amikor végighallgatja. 2000 ember végighallgatott bennünket, és most már 12 különböző országból. De 12 országban vannak hallgatóink, de tudom, hogy nekik is az 1 óra, amit ránk szánnak, az voltaképpen nekik fejlődési lehetőség. Mert remélem, hogy olyan dolgokat ma adunk, KPI, SLA, olyan dolgok, vagy olyan érzéseket próbálunk meg átadni, ami a cégvezetésnél nem feltétlenül tanulható. Tehát az intuíció egy cégvezetőnek kötelező, de ezt nem fogod tudni átadni. De példákból lehet, hogy ő érteni fogja, mert lesz ez mint az idétlen időkig, hogy van önnek déjà vu-je, nem tudom én micsoda, nem tudom, megnézem a konyhán. Tehát, hogy most el tud menni. Tehát én azt gondolom, hogy mi lettünk a konyha, ha jól értettem a kérdésedre a választ. Igen, a kérdésemre még nem kaptam választ, de ezt szerintem a következő adásra fogom halasztani. Mi volt a kérdés? Most már... Kérlek, Laci. Az volt a kérdés, hogy a hallgatók, azok
értik el, hogy nem az Excelnek kell válaszolni, hanem ezeket a kérdéseket egy vezető felé kell tudni megválaszolni. A vezető fogja feltenni, és nekik úgy kell kommunikálni. Én tökre úgy érzem, hogy válaszoltam. Ez volt az, hogyha a vezető nem tudja, hogy működik a saját cég, ezért próbáltam meg kiegészíteni. Ha nem tudja, hogy működik a saját céget, tök mindegy, hogy fölteszek kérdést, vagy nem. Nem fogja tudni. Tehát az Excel táblában a kérdés az nem arra vonatkozik, hogy ki tudod-e tölteni a mezőt, hanem arra vonatkozik, hogy komplexen a 6 kérdést hogy kezeled, mint cég. Ez a csapda. Igaz. Egyébként ezzel én is gyakran találkoztam a hallgatóimnál, hogy éreztem, hogy amiket én most megtanítottam nekik mondjuk vállalati kultúrából, különböző hatalmi távolságok, nyílt kommunikáció, stb. Különböző kulturális elemekből, ahova el fognak menni dolgozni, nagy eséllyel ott ezt nem fogják érteni az emberek, nem ismerik ezeket a modelleket, meg ezeket a leírásokat, tehát ők érteni fogják azt a helyzetet, amiben újoncként kerültek, és a rutinos senior kollégáik, akár a vezető nem fogja érteni. És hogy erre is azért próbálom őket készíteni, hogy ez normális, de hogy akkor erről talán beszélgessetek majd, amikor oda kerül. És hogy a vállalati kultúra az mérhető. Ugyanúgy, mint ahogy a pénzügyek is mérhetőek. És itt a hallgatókra visszatérve, szerintem ezért kell az 1 óra. Mert hogy nagyon sok ilyen adást látok, különböző webinárok, podcastek, stb., ahol 20-40 perces adástervek vannak. És az arra elég, hogy a KP és az SLA előkerüljön, de arra nem elég, hogy összetett mondatokban beszéljünk róluk. Most nem érted, hova akarok lyukadni. Szóval, hogy arra nem elég, hogy igazából tanuljunk belőle, arra elég, hogy na ez a téma. És hogy erről kéne beszélni. És én azt hiszem, hogy azért vannak, akik minket végighallgatnak, mert ezt értékelik, hogy itt beszélünk is róla, és végig beszéljük, hogy mit érdemes ezzel kezdeni. És azt hiszem, hogy akkor onnan tudjuk folytatni, ahol most abba hagytuk, mert hogy igazából ez az adás, ez arra is kiváló lett, az így visszatekint az elmúlt felvételi időre, arra is kiváló lett, hogy megalapozza a következő adásainkat az idei évre. Azt hiszem sikerült újra az Ars Poetikánkhoz visszakerülni. Örülök neki. Köszönöm, Zoli, hogy rábeszéltél egy ilyen szemközti adásra is. Ne viccelj, én köszönöm, Laci. És a hallgatóknak pedig köszönjük a figyelmet. Köszönjük szépen.